Ha nem tudsz bölcs lenni, akkor megmenthet a tapasztalat. Ha nem tudsz tapasztalt lenni, mert például nem hagyhatod el az országot, akkor jó családból kell származnod, ahol tudják, ha egy nőnek bemutatnak. Nem te nyújtasz kezet. És nem fogadod el, hogy valaki vagy. Nem fogadod el, hogy mester vagy. Ha ez sikerül, akkor valami közöd van az élethez. Nem nagyon szeretek én ilyen emlékekről beszélni, mert az én szakmám olyan, felejteni is tudni kell. Felejteni tudni kell, mert ugye egy kollégám, egy fiatal rendező kollégám csinált egy doksi filmet most. Ugye vén embereket, minket időseket megkérdezett arról, hogy az elmúlt évtizedekben milyen filmek nem készültek el. És egy csomóan elmondták a szívfájdalmukat, hogy milyen jó lett volna, ha ugye ez a nagymama kereke, ugye a nagymama akkor autóbusz lenne, hogyha kereke lett volna. És, de hát nem érdemes. Ugye én erre nem emlékeztem. És ő felsorolta nekem, hogy milyen elképzelések nem készültek el. Nem, szóval nem szabad, nem érdekes, mert a mi szakmánk igazából nem az író szakma. Az író szokott visszaemlékezni, emlékszik mindenre. Az író a saját gyerekkorára is pontról pontra emlékszik, le tudja írni az ön arcát egész pontosan, ugye, mert az író ilyen szavakkal éli, meg nem. És ezért nem túl érdekes, hogy mi minden történt velünk vagy velem, mert még egyszer mondom, nem ez a szakmánk. Figyellek titeket, de azért ne féljetek. Mindennek egyszer vége van. És most is barátsággal köszönt 2011. május 24-én Jancsó Miklós.